Amaru-Muru inka pap a legenda szerint, hogy elmeneküljön a spanyol hadsereg elől, egy Amaru-Muru nevű inkai pap elhagyta a Coricancá templomot Custóban egy aranykoronggal, és messzire utazott egy hegyoldalba vált átjáróhoz, majd az aranykorongot az átjáró egyik fülkéjébe helyezte, és átlépett rajta ez az a portál, amelyről a legenda szól. Amaru-Muru az inka hagyományok egyik legismertebb legendás alakja, akik gyakran neveznek inka papnak vagy főpapnak, azonban történeti létezése nem igazolt, alakja főként mitikus történetekben él. A legendák szerint Amaru-Muru a spanyol hódítók elől menekülve Custóból egy szent aranynapkorongot vitt magával, amelyet az istenek 7 sugarának kulcsa néven ismertek. Ezt a titokzatos korongot a Coricancá, azaz a naptemplom őrizte addig, míg a pap útra nem kelt vele dél felé, Héju Marca közelébe, Peru egyik leghíresebb megalitikus emlékéhez, az istenek kapujához. A legenda szerint Amaru-Muru több 100 kilométer gyaloglás után az aranykorongot a kapu mélyedésébe illesztette, mire a kőkapu kinyílt, és a pap belépett rajta, így azóta sem látta őt senki. A helyi hagyományok szerint a portál átjáró más világokba, vagy istenségek közlekedő helye volt. Ezek a történetek különösen az inka birodalom pusztulása, a spanyol hódítás rémképei közepette váltak népszerűvé, amikor a civilizáció elveszett kincseit és tudását rejtett, mágikus helyekhez kapcsolták. Amaru-Muru alakját némely forrás még régebbi, lemúriai eredetű bölcsként és a 7 fénysugárrend alapítójaként is említi, más magyarázatok azonban tisztán spirituális vagy ezoterikus jelentésűnek tartják a történeteket, hiszen történeti bizonyítékok nincsenek. Összességében Amaru-Muru valószínűleg egy mitikus figura, amely az inkák pusztulása és titokzatos eltűnése köré szőtt legendákat testesíti meg, de személye és története a perui kultúra egyik legismertebb, spirituális jelentőségű mondájává vált. Értelmezés. Az nem tudjuk a jelenben, hogy ez megtörtént-e, vagy nem történt meg. De azért hozzátenném, hogy egy ilyen erős monda, ami nagy hagyomány Peruban, annak én adnék hitelt. Sajnos az inkák nem tettek erről semmilyen feljegyzést, vagy ha le is írták, az nem maradt meg. De biztos, hogy van valóság alapja. A történet nem csak a semmiből lett kitalálva. Az idő folyamán torzulhatott a történet. De, hogy meg nem történt, az kétségesnek tartom. A térkapu izgalmas. És az inkák már sok 100 éve ismerték a fogalmat. Amit a mai ember alig ismeri 50 éve, azt is a filmekből. Tehát a fogalom, hogy létezett sok évszázada, azért az elgondolkodtató. Nekik nem volt ismeretlen a térutazás, a dimenzió kapu. Pedig az inkáknak nem voltak fizikusiak, tudósaik. Bár a mai ember is a filmekből és könyvekből ismeri ezt az eszközt. Azért ezen el lehet gondolkodni. És a hivatalos tudomány nemigen foglalkozik a dimenzió vagy térkapukkal. Köszönöm figyelmeteket. Sziasztok!